Hellosztok, Szabolcs vagyok, és ez itt egy újabb videó lenne, ahol egy picit csöndesebb szeretnék lenni. Szóval igen, ebben a videóban nem Clash Royale-ozni fogunk, se semmi más, hanem sem Instant Button reakció, az majd később lesz, hanem Shakes and Fidgetezni fogunk. Kipróbáljuk, ugye már kipróbáljuk, megmutatom nektek, ugye már elkezdett betetni, ugye hát a saját karakterembe fogok belépni. Igazából itt a saját karakteremben szeretnék ebből kezdeni egy kis sorozatot, és nem az elejétől fogom kezdeni, hanem folytatom, és a karakteremet fejlesztjük. Ide így néz ki a karakterem egyelőre. Na, menjünk kalandozni. A kalandanyunk most 100%, és legyen ez. Ez ilyen sok aranyba kapunk. Nézzünk bédaból, de nem, az nekünk nem kell. Páncél, ez 17 páncélt ad, de szerintem miénk az ad hozzá 6 értelmet. 12 és értelmet. Na, ez annak kellene lenni, hogy ez adna a ügyességet, ez meg... Na basszus kulcs. Na hát, akkor azunk ide be. Piros poti, ez nekünk nem kell. Mit ez? Szerencsét, és ide. Oké. Nekem minden jött, cuccam jobb. De kár. Ezt el kellene adni. Na, mindjárt betört. Ugye én mágusra építettem, mágus lettem, és sőt, pörgetünk is egyet, jó? Pörgetés. Legyen arany vagy gomba. Gombának vagy aranynak örülnék. Ennek a tapasztalatnak nem nagyon örülök. Nem baj. 2, 1, és... Mekkorát sebzett. Beszereztünk még egy gombát, ez az. Na. És plusz még az aranyat is hozzá. Na. Most menjünk egy harcot. Ez a mágus ellen. Én belépek. Rip. Az a... yes! Azt a... No! Ezt most nagyon megérte. Na ne! Na, egész jó. Valamit esetleg dob. Jaj. Lábatlan, jó. Addig döntsünk. Várjál, de mi kell lehet? Ügyesség. Értelmet és ez nincs értelme. Várunk egy picit. Ugye most belépünk ide a karakterünkbe. Az értelem. Sebzés. Oké, ezt itt felfejlesztettük. Ezért megvesszük ezt. Ez nagyon páncél, de viszont az értelmünkből levesz. Ezt eladjuk tuti, és ad is. Úgy is fejlesztettünk ezekre a dolgokra. Így van. Így van, az kell nekünk. Na.
Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Töltsön. Ja, és ugye lesz egy ugye Instant Buttons videó, és hát ugye erre az alkalmazásra reagálunk. Barátaim szerint nagyon jó igazából, szerintem én nem tudom. Na. 13, 12, 11, 10, 9, 8, és ebben a videóban meg akarom csinálni a 8-as szintet, legalább a 8-asat. 2 napja kezdtem el, és örülök, hogyha, és hát ezzel együtt 2 napja kezdtem el, de remélem, hogy meg lesz a 8-as. Nem tudom, miért mentem el. Ez mit ad? Páncélt és kitartást. 8 páncélt és kitartást, ezt elfogadjuk. Nem, és nem kellett volna. Nem kellett volna azt. Na basszus. Úgysem biztos, hogy megkapjuk, szóval ja. Mennyi kell még? Mennyi XP? Na, ha meg lesz 8-os, akkor abban hagyom, és akkor utána már csak beszélünk. Szóval igen. Utána egyből jön a reakciós videó. Szóval semmi dolog nem lesz utána közte. Egyből jön a reakciós videó. Most picit rosszabbul fogtok hallani, egy pillanat, meg közben iszok. Rajt vagyok. Tudom, egyszerűbb lett volna vágni. De nem tettem meg. Nem tettük. Jól van. Ja, azt igen, itt vesztettem egyet. Egyet vesztettem, igen, de akkor ugye nekem nincs nagyon sok életem. Ugye megmutatom, mennyi életem van. Nekem van életerő 464, és aki ellen mentem, annak volt 4000 valamennyi. És majdnem legyőzte. Egy ütés kellett volna, basszus is legyőztem, de nem. Az ő fegyvere olyat kerített belém. Nyolc, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. És ő kezdte. De zsákmányoltuk. És mennyiért lehet eladni? Mennyiért lehet eladni? Nem sok pénzért, de tudja, hogy eladjuk, szóval igen. Na basszus. Feláldozok egy darab, mi az, gombát. Megpróbáljuk. Áldozzunk. Oké. Then the witch. Jó. Oké. Megnéztem. Nem szabad nagyobba kell menni. Szabi, ezt te elrontottad. Ezt te rontottad el. Jaj. Arra az életevőre kell fejleszteni. 100%-ra kellene.
Éreztettük egy száros gombát a népi szemű. Na most tényleg egy vágás lesz, mert most megint innom kell. Ki vagyok száradva, mint az állat. Itt vagyok. Nem fogunk új árokra nézni. Haj, meg miért 9 a páncélja? Miért nem lehet több? Ezt meg tudnám venni. Ezt akkor az értelmem kevesebb lenne. Azért ráadtunk egy keveset, ne? Oda tettük magunkat az értelemre, hogy megvegyük azt a kesztyűt. Így van. Jó van, vegyük. Megvettük. Felszereljük. Na, felszereljük. És a régit. Igen, tudod, hogy eladjuk. Mostanit megtartottuk. Ennyit érsz. És nézzétek. És level 8-as. Na, köszönöm a figyelmet, hogy megnéztétek, én Szabolcs voltam.